Találós kérdés következik, a 21-es hírt, amíg úgy megtaláljuk mindannyian. Mi az a berendezés, amellyel átlátni a betonfalon? Ablak. Mit mondtál? Ez mostantól nem igaz ez a vicc, mert a híres magyar találmány, egy magyar fiatalember, Üvegbeton. az üvegbeton, az átlátszó beton forradalmasítani fogja a világot. Csodálatos. Mindenki láthat engem például fürdés közben. Nagyon jó. Szoktál fürödni? Most majd meg. Majd eztán. Na végre. Hamarosan. Tessék? Na, hamarosan Alekosz válogathat majd a szebbnél szebb nők közül, hogy megtalálja a megfelelő párt magának. Segítője az igazi keresésében jó barátja Olivér lesz, aki majd hasznos tanácsokkal látja el a kegyeire vágyó nőkkel kapcsolatban. Verebes fönn volt nálunk valamelyik este, és úgy beszélgetni akartunk, azt, hogy ide-oda kapcsolgattam, azt mondta, ott, állj meg. De mondom, micsoda ez? Azt mondta, való világ? Igen. Mi van kiírva a fejére? Hazug. Igen. Nem? És órákon keresztül. Azt mondta, ő meg van veszve érte. Igen. Megmutathatom a reakcióját? Nem, ennél speciál ébren volt. Halálosan érdekli. Halálosan érdekli, imádja. Azt mondja, nagyon jól van megcsinálva, nagyon érdekes, emberi dolgok derülnek ki belőle. Imádja. Nem tudom, én nem tudok hozzászólni, én nem nagyon láttam. De miért? Te is mit csinálsz? Hát esténként. valami színházban föllépek, ez hülyeség. Jó, hát mit tudom. Belőled se lesz semmi a világ. Engem egyszer hátba vert egy Szabó Ervin könyvtáros látogatásom alkalmával egy ember, és majdnem előre estem a pultra, akkor átütött velem, és baromi pipa lettem, és nem tudod, szóval Imi, és mondom, ki vagy te? És azt mondta, Sutyi vagyok a Citrom együttesből. Azt kéne csinálni, hogy az embereknek a saját életét kéne lefilmezni saját maguknak, ha ezek iránt a dolgok iránt így érdeklődnek, és akkor megnézni saját magukat, amikor veszekszenek egymással, meg amikor bántják a gyereket, meg bunkók, meg rá akarnak mászni az asszonyra, de az asszony nem engedi, meg nem mosogatnak el, és hogy milyen lenne, hogy mindenki este végignézni, hogy gyere megnézzük a múlt hét csütörtököt, és hogy izgulnának, meg kibeszavaznák magukat, meg kicsit úgy magukra nem egy rossz ötlet. Én csalódtam az egészben. Nekem akkor ment el a kedvem, megmondom őszintén, amikor bementek ezére, pásztorórára az emberek, azok ketten, és akkor letakarták a kamerát. Rohadt dolog. Emiatt fizettem elő erre a 4 pornó csatornára. Szeretsz nézni ilyen izégetést? Nem, de azon emberi lett volna, mert akkor nem is dumálnak hülyeséget, és nincsenek semmi tárgyi tévedés, tényleg kulturáltan dugtak volna egyet, elnéztem volna, de letakarták azt a kamát. Te már csak így nézel őt? Én. Öreg nyugger vagy te. Én és a Jani bácsival mi a helyzet? Én is csak nézelőzök. Én a nyalóvilágot szeretem. Ez már az, hogy a doktor úr a másodiknál mindig megizzadok, hogy az első télen csinálom, a másikat nyáron. De én nem.